No, hello srácok, hosszú idő eltelt, hogy videót csináltam volna, ezért most a mai napon a létező összes cuccot, amit a környéken fekszik, le fogom videózni. Ugye 2 darab aksú, darabokban lévő D-Boy Zen 4 CQB, M4 CQB ott van. Illetve, amivel most kezdünk, az egy B6-os klónnal LiPo aksik töltése. Na, előre kihúzzuk. STB, ezt is újraindul. Na, ugye először kezdődik, hogy távfeszültség alá helyezzük a töltőt. Kiválasztjuk a programot, itt nálunk ki van válogatva, hogy LiPo Charge. Ez millió egy dolgot tud, de igazából nekünk a LiPo esetében egy dologra van szükségünk. Egyre. Az pedig, visszagrunk a menübe, hogy a LiPo, figyeljétek a kezemet is, LiPo Charge helyett LiPo Balance kell. Itt beállítjuk a töltőáramot, ez egy 1100-as 7.4-es, mindenhova beférő aksi. 1 amper, jó lesz, ugye 1 C-vel tudjuk tölteni gond nélkül. 1 amper, 7,4 volt. Csatlakoztatjuk. Ugye van nekem itt egy ilyen DINS minit, ami átalakítom, mert ez olyan puskában megy, amiben minit, amilyen van. Mind a kettőt csatlakoztatni kell, a feszültségét, a főcsatlakozót és maga a balanszercsatit is, ez a balanszercsati. Oda megy. Jó? Igen. Kiválasztjuk 7,4 volt. Jó, hosszan nyomva tartva indítható el a töltési folyamat. Csekkolja az akkót, rámér a feszültségekre, és akkor felajánlja, hogy 2 egymás után sorba kötött szála, ugye az 7,4-es. Enterrel indítjuk a töltést, és elkezd tölteni. Itt mindenféle érdekességet kiír, feszültség, töltőáram, ugye lítium-ion 2-es, tehát 2 sorban, balanszos töltés, illetve eltelt időnek beletöltött milliamper-óra. No, végül is a LiPo aksik kezeléséhez töltés tekintve ez bőséggel elegendő. Nem kell őket lemeríteni, játék után elteszed, az jó. Ügyelsz arra, hogy ne meríts túl természetesen játék során. Amikor már játék során a LiPo aksival van olyanod, hogy lassul a fegyver, akkor már gázon, akkor rögtön töltőre kell rakni. De körülbelül eleve úgy vedd meg az aksit, hogy biztosan kibírjon egy játékot. Vagy vegyél többet, és akkor, amikor eszedbe jut, akkor kicseréled. Na jó, van ott egy olyan gomb, hogy thumbs up. Azt nyomkodjátok meg a subscribe-ot is. Ez jó fejségem, mert ettől nekem nagyobb lesz a nézettségem, és én erre gyúrok. Jó van, kösz szépen, na, csá!